Üdvözlök mindenkit, Alamuszi vagyok, és ez itt egy új csatorna, amely a World of Tanks-el és a War Thunder-rel fog foglalkozni. Kétféle videót terveztem, így elsőre elindítani a csatornámon. Az egyik azzal fog foglalkozni, hogy mit ne csináljunk különböző tankokkal, illetve repülőgépekkel a csatákban, hogy túléljük azokat, és ne kapjunk egy csomó feljelentést. A másik, 1-es és 2-es szintű tankokkal fogok csatákat menni, és közben elemzem őket, és tippeket és tanácsokat adok azoknak, akik most kezdik ezt a két igen jó és nagyon kedvelt játékot. Nagyon remélem ezzel a kis intróval kedvet adtam nektek ahhoz, hogy megnézzétek majd további videóimat is, és sok szeretettel várlak titeket a csatornámon. Ezennel én most búcsúznám tőletek, és nagyon remélem, hogy következő héten két új, teljes értékű videómat fogjátok nézni ezen a csatornán. Köszönöm szépen a figyelmet, a viszontlátásra!